Krumpli úr meséi. Sziasztok gyerekek, én Krumpli úr vagyok, és ebben a videóban pár ruhadarabot fogunk megismerni. Kezdjük is el az öltözködést, mit húzunk a lábunkra minden nap? Igen, zoknit. Ha kimegyünk az udvarra, akkor kell a lábunkra még valami. Mi lehet az? Bizonyám, fel kell húznunk a cipőt is. Mit tegyünk akkor, ha nagyon esik az eső, és már nem elég a cipő? Vegyünk fel egy csizmát! Ha nem akarunk elázni, akkor vinnünk kell magunkkal még valamit. Mi lehet az? Valóban, egy esernyőt! Ha hidegre fordul az idő, öltözzünk fel jó melegen és vastagon, nehogy megfázzunk. Vegyünk fel egy kabátot. Télen húzzunk a fejünkre egy jó meleg sapkát. Ha fázna a nyakunk, akkor köré csavarhatunk egy jó meleg sálat. A kezünkkel mi lesz, hogyha az is fázik? Ne aggódjatok, erre való a kesztyű. Ezt hordják a kisbabák. Babakorotokban biztos nektek is volt ilyen. Rúgdalózó! Ha kinövi kapelust, a fiúk alsónadrágra, a lányok pedig bugyira cserélik. Ezt kicsik és nagyok, fiúk és lányok egyaránt hordják. Ez bizony a nadrág. Ha pedig jobbra fordul az idő, jöhet a rövid nadrág. Mi lehet ez? Biztos mindenki ismeri már. Igen, trikó. Ilyet csak a lányok viselnek. Anyukátoknak is biztos van. Mi lehet ez? Igen, szoknya. Ezt a ruhadarabot biztos ismeritek. Jó pár lapulhat nektek is a szekrényetekbe. Tudjátok mi ez? Póló. Nézzétek, itt van a hosszújú változata. Nem más, mint a pulcsi. Nagyon elegáns ruhadarab, ünnepségekre tökéletes. Ez bizony egy ing. Nézzétek csak, hú de csinos. Ezt is csak a lányok hordják. Mi lehet ez? Női ruha. Micsoda formás fejfedő. Mi lehet a neve? Bizony, ez egy kalap. Hú, ebbe aztán sok mindent be lehet pakolni. Mi lehet ez? Táska, vagy a hátatokra hátizsák. Ez itt egy baseball sapka. Nagyon praktikus, mert a nyáron nem süt a szemetekbe a nap. Húha, ma nagyon sok dolgot megtanultunk. Mindet megjegyeztétek? Tartsatok velem legközelebb is.